Köszönöm a kihívást Monitor Abeljának. Jól esett. Az én kihívottaim Magyar Zsolt alias Kántor a Capoeira Hungriából, azaz Vári István Applicado, szintén a Capoeira Hungriából, és végül, de nem utolsó sorban, Ádám Bodnár, azaz Avanzado, a Picúr, hívnám ki. Ugyanúgy 2 hét az idő, aki nem teljesíti a megadott időn belül, azt belelökhetem a Sóstói tóba. És köszönöm!